A regexpedíció használ speciális karakterekből a csillag, a kérdőjel, a pluszjel, meg ugye az a kapcsolzárjel, amit így mellékesen megemlítettem, azok eléggé furcsán viselkednek, de ebből a csillag ugye a legzűrösebb, mert mi értelme van azt mondani egy ilyen keresésnél, hogy vagy van ott, vagy nincs ott. Miért akarnám így kerestetni? És ez sajnos kimaradt agyamból, amikor erről volt szó, úgyhogy így utólag hozzátenném, hogy félreértés ne essék, nem csak úgy lehet megadni egy mintát, hogy AB csillag, hanem úgy is, hogy AB csillag C. És ebben az esetben már van értelme, mert ugye ebben a mintában egyértelműen elő van írva az A, egyértelműen elő van írva valahol hátrébb a C, és azt mondom, hogy közötte megengedem, hogy B-k legyenek, lehet az is, hogy egyáltalán nincs, meg persze lehet az, hogy néhány darab van. És természetszerűleg így már kicsit több értelme van annak, hogy oda teszek a mintába egy ilyet is. Mert lássunk be, amikor arról van szó, hogy keressük meg azokat a sorokat, akkor azért az AB csillag, ez egy totálisan értelmetlen dolog, pont ugyanazt fogja megtalálni, mint az A maga. De az AB csillag C formátumban ugye már egyértelmű, hogy nem teljesen ugyanaz a találat. És nyilván mondhatnám, hogy keressük azt, hogy AC, meg ABC, meg ABBC, meg ABBBBBBBC, kicsit egyszerűbb azt mondja, hogy A, B csillag, C. Ráadásul ugye eddig kizárólag a grepről volt szó, és nagyon nem is fogunk belemenni komolyabban egyéb ilyen regexet használó eszközökkel, de ugye azért van egy olyan lehetőség, erre is utaltam, hogy például a VI-ban, illetve egyéb alkalmazásokban nem csak kerestetek, előfordul, hogy csinálok is valamit a megtalált szöveggel, és ott meg már nyilván nem mindegy, már az sem, hogy a megtalált szöveg az az, hogy A, vagy az, hogy ABB. Tipikusan gondolj bele, hogy azt mondom, hogy a megtalált szöveget törlöm, vagy azt mondom, hogy a megtalált szöveget kicserélem valami másra. Ilyen esetekben megint az A és az AB csillag lehet, hogy bizonyos esetekben ugyanazt találja meg, de a végeredmény teljesen más lesz. A kicserélem minden kis A-t egy F-re, az nem ugyanaz, mint kicserélek minden kis A-t, amit néhány kis B követ, F-re. Mert ugye, ha van mögötte D, akkor a csere még a B-ket is eldobja. Még ugye, ha csak magát az átadnám meg mintaként, akkor azok persze ott maradnának. Tehát vannak olyan helyzetek, ahol igenis lényegtelen, hogy te most kiírsz egy ilyen akármi csillag jellegű részt abban a mintában, de van olyan, amikor persze nem. Az egyik, amikor csinálni akarsz vele valamit a kiíráson kívül, a másik, amikor ugye írsz mögé valami pluszt. Sajnos ilyen példát egyetlen egyet sem írtam fel, azért elnézést. No, szóval azt mondtam, hogy ha lehet, akkor nagyon díjaznám, hogyha a következő alkalomra, de legkésőbb ugye a két hét múlva esedékes részre, már tényleg úgy jönnétek el, hogy a regexek azért úgy többé-kevésbé meglennének, képben lennétek vele, és ugye legalább az alapszinten, de használni is tudnátok. Sejthetően egyébként az ilyen elméleti, meg elsősorban képzés jellegű helyzetben, majdnem minden esetben a grepet fogják használni, meg fogjuk használni, meg hasonló bonyolultságú mintákat, mint amiket én itt elmondtam. Egy apró kérdés, az a minta, hogy pont csillag, az mit fed le? Bármit, és milyen hosszúságban? Bármilyen hosszúságon, na ugye definícióként elhangzott, hogy a regexet használó szoftverek a legelső érvényes találatig keresnek, de ha az adott pozícióban van érvényes találat, akkor megkeresik a leghosszabbat. Tehát ugye a pont csillag egyértelműen rögtön meg fogja találni a sor elején álló első karaktert. Ott a pont, vagy nyilván egy tök üres sor esetén a sor elején állunk semmit, de a pont csillag egy valódi tartalommal bíró sor esetén mit fog megtalálni? Az egész áldó sort, mindenestől. Nyilván, ha elé mögé írok valamit, az egy más tényező. Tehát ha azt mondom, hogy
A pontcsillag. Akkor egy elég hosszú, de még egyszer a legelől megtalálható, de a több ilyen van, akkor ebből a leghosszabbat fogja megtalálni, ahol egy A betűt, hátrébb valahol egy U követi. Nyilván, hogy az adott feladat szempontjából ez érdemes, értelmes feladat ez, vagy minta, az egy másik részta. De ilyeneket elég sokat szoktak használni. Na jó, akkor egyelőre ennyit a regexpekről, a házi feladatban van szép regexpress, nem sok, csak két feladat van regexpressről, azt szerintem, hogy a háromnegyedét viszi a házi feladatnak. A maradék 8 az ehhez képest felejthető. Egyszerűségű, azzal együtt is, hogy olyasmikről lesz szó, amik, vagy olyasmikről van benne szó, amiről még nem volt itt, csak a folytatásban jön. No szóval, mielőtt egy teljesen más témakörre áttérnénk, és elindulnék technikailag ténylegesen az adminisztráció irányába, még így búcsúzóul záró akkordként egy apróság, ami még mindig a viszonylag sűrűbben használt alkalmazás készlet pár egyszerűbb, de elég hatékony eszközét mutatják be. Az első ilyen eszközt úgy hívják, hogy find. A név önmagáért beszél, keres. Ugyanúgy keres valamit, mint a grep, csak teljesen más dolgot keres a grep. Ugye többször próbáltam eléggé értelmesen megfogalmazni, vagy szerintem értelmesen, hogy ez fájlok tartalmában keres. A find ezzel szemben fájlokat, magukat a fájlok saját jellemzői alapján keresi. Azaz, a kezdeném kivételesen alulról, hogy egyértelmű legyen a fölötte szereplő magyarázat. A find első néhány paramétere azt mondja meg, hogy én hol keresek különböző fájlokat. Normál körülmények között ez lehet 1, 2, 3, 10, 100, 1 millió. File név jellemzően egyébként könyvtárnevet szoktak megadni. De ez sem kötelező. Az is minden további nélkül lehet, hogy én mondjuk Joker karakterrel adom meg, és az, mit ad Isten, nem könyvtár típusú fájneveket is fog nekem ott helyettesíteni, akkor ezeket a könyvtár, bocsánat, ezeket a nem könyvtár típusú fájlokat szintén megvizsgálja. Amennyiben könyvtár nevet adtam meg, akkor veszi magát a könyvtárat, és ellenőrzi, hogy a további feltételek igazak-e. Majd, miután ezt eldöntötte, ezek után belép a könyvtárba, és kezdi a könyvtár első, második, harmadik, ennedik fájljával. Ha talál egy alkönyvtárat, akkor abba is belép. Tehát gyakorlatilag a paraméterként megadott könyvtár és a teljes alatta levő könyvtár struktúra végigkeresésére jó, ha csak külön ezt ki nem kapcsolod. Azaz, ha én azt mondtam két, bocsánat, például három paraméternek, hogy per TLP, per var per TLP és per OSL per TLP, akkor ebből azért le lehet szűrni, hogy ezekben a mindenféle ideiglenes tároló területekben keresek, ilyen-olyan-olyan feltételek alapján. A szabály az az, hogy előbb sorolod föl, hogy hol akarsz kerestetni. Utána pedig felsorolod, hogy milyen feltételek alapján akarod ezeket a fájlokat megkerestetni. Következő példa. Minus size plusz 10M. Ha valaki ebből nem jön rá, annak lefordítom. Azokat a fájlokat keressük, amelyek mérete több, mint 10 megabájt. Ez egyik egyébként a legkönnyebben elrontottaknak, hogy azok a keresési feltételek, ahol paraméterként számot adhatok meg. Legtöbb ember trivialitásnak tekinti, hogy megad egy számot előjel nélkül, és csak eléggé fájdalmasan fogja észlelni, hogy akkor az konkrétan a csak pont annyi értelemmel bír. Na most ráadásul pont a méretnél az még külön öröm, hogy ha nem adod meg a mértékegységet, akkor vajon miben érti? Mit jelent az, hogy minusz 152? Milyen egységben? Nem véletlen, hogy eleve magában a példában
én jeleztem, hogy mögé kell írni valamilyen mértékegységet. Nem kell egyébként, ugyanis van alapértelmezett mértékegység, a teljesen jól megfogható blokk levő mértékegység, ez 512 bájt. Tehát amennyiben valaki jól tud fél kilobájton számolni, az nyugodtan. Aki nem, az használja a megfelelő rövidítéseket. Na most, még egyszer, tehát ha azt mondtam, hogy plusz 10M, akkor ezzel azt mondtam, hogy 10 megánál nagyobbakat akarok keresni. Ha azt mondom, hogy mínusz 10M, akkor világosan azt mondom, hogy 10 megánál kisebbet. Na most mi van? Akkor azt mondom, hogy 10M. Na most itt, ha jól tudom, akkor visszatérünk ahhoz, hogy blokk. Tehát, hogyha annyi blokkot foglal el, amennyit a 10 megás foglalna, tehát az utolsó fél kilobájtban ott az már nem tétel, hogy most egy, vagy akár mínusz 512 bájt el van foglalva, akkor neki jó. Ha valakinek az a mániája, hogy már pedig ő bájtra akarja, akkor elő kell kotorni a manuált, rémlik, hogy a C módosítóval mondhatom, hogy karakterben óhajtom megadni a méretét, és akkor annyi lesz. Tehát még egyszer, általában erőteljesen javasolt az előjelek használata, mert különben a konkrétan pont annyi lesz az értelmezése annak a számértéke. Következő példa, minusz all time, minusz 30. Nem tudom, mondtam-e, egy fájlról hagyományosan azt mondjuk, hogy három dátum információ tárolódik. Ez bizonyos Linux terjesztésekben használt, bizonyos fájlrendszerekben 4. Úgy hívták, hogy all time, azaz, ki emlékszik, nem is mondtam. Access time, olvasás ideje. M-time, azaz modification time, azaz tulajdonképp az írásának az ideje. És a harmadikat szokták elrontani, úgy hívják, hogy C-time, és nem creation time, jellemzők módosításának ideje. Jellemzők, tulaj, csoport, hardlinkek száma például. Jogosultságok, hogy olyanokat mondjak, amiket lehet ugye viszonylag könnyedén, eddig már ismert parancsokkal módosítani. És pont az a baj, hogy a create time az egy deklaráltan nem tárolt információ. Ez ügyben némi változás történt egyébként az elmúlt mondjuk 15 évben, mert van már olyan fájlrendszer, amiben ez is tárolódik. Konkrétan nincs vele semmi gond, kivéve, hogy semmilyen eszköz nincs vele szabványos, amivel ezt ki lehetne belőle nyerni. Tehát vannak eszközök, amivel kicsiholható, hogy hogyan árulja már ennek, hogy mikor jött létre a fáj, de hagyományosan ezzel nem fogsz tudni normális eszköz találni. Tehát általában azt tartják, hogy ne akarjál ebből az információból semmit kinyerni, mert viszonylag könnyedén elég rendesen át lehet a rendszer verni, csak úgy, mondjuk úgy, hogy versenyen kívül van egy touch nevű parancs, ami konkrétan pontosan arról szól, hogy ezeket a dátummezőket módosítsam. Innentől kezdve, ha én ezt jogosan megtehetem, akkor mit érek bármilyen információ valamiben tárolódik, ha egyébként bármikor mondhatom, hogy a fájl utoljára holnap után módosítottam, vagy két hét múlva hoztam létre. Sok értelme nincs. De elvi szinten természetesen mondjuk úgy egy nem rossz szándékú felhasználó környezetében lehet azt mondani, hogy ez egy hasznos információ, hogy mikor olvasták, módosították, jellemzőjét, mikor állították át. Tehát rá lehet keresni. A mínusz altány mínusz 30 pedig érthető módon azt jelzi, hogy az elmúlt 30 napban valamikor beleolvastak az adott fájlba. A plusz az meg ugye az elmúlt egy hónapban még csak rá sem néztek. Más mértékeket is megtenni? Linux alap szinte biztosan igen. De egy biztos, hogy az onnantól nem lesz hordozható szabványos, tehát valószínűleg különböző Linux disztribúcióban tudod használni, de mondjuk egy HP-ban, egy Solarisban, egy IBM Unixban már nem.
de nyilván a Linux hangfolyam, tehát elvileg úgy gondolom, hogy igen, meg lehet adni. Én személy szerint emiatt az inkompatibilitás miatt nem szoktam használni, így azt se tudom, hogy pontosan, hogy kéne. De én úgy gondoltam, hogy hát lehet keresni, hogy 30 tervben módosítani. Azért mondom, hogy szinte biztos, hogy igen, csak nem lesz hordozható az így megírt eszköz. Ha ez nem tétel, mert ott kit érdekel, itt kell, akkor szinte biztos megy. Tényleg meg kéne nézni a fájnak a doksiát, majd szünetben utána nézek, hogy jól tippelem-e. Én most kapásból azt mondom, hogy mínusz 30 kisem, de ez vagyis mondjam, csak egy saját vélemény és nem tudás. Na most az utolsó az egy meglehetősen szokatlan és elsősorban inkább adminisztratív eszköz, mint ilyen felhasználó számára minden nap előforduló dolog. Ugye volt arról a jogosultságok kapcsán szó, hogy ugye a felhasználó a bejelentkezéskor hagyományosan egy user ID-vel és egy csoport ID-vel rendelkezik. Ez utóbbi ugye némileg változik különböző rendszerekben. És minden egyes file, könyvtár, symlink és így tovább, tehát ugye az összes file típusra érvényes, ugyanaz. Van egy úgynevezett tulaja és egy úgynevezett csoport tulaja. Na most ezekre is rá lehet keresni, tehát mondhatnám, hogy minusz user, kis Mariska, minusz group, staff, és akkor ugye azt keresném, hogy a fájnak ez a tulaja, vagy ez a csoport tulaja. Na most a minusz no user, illetve no group, az az ellenkezőjét keresi. Azokat a fájlokat, amelyekről azt tudjuk, hogy olyan tulaja, illetve olyan csoportja van, aki a rendszerben, a felhasználói vagy csoport adatbázisban nem szerepel. Akiről nem tudjuk, hogy ő kicsoda. Magyarul ugye tárolódik az, hogy az ő tulajdonosa az a 453-as azonosítójú felhasználó, de a rendszer nem tud találatot adni a 453-as user ID-hez milyen user név tartozik. Jellegű kérdésre. Ezt takarja ez a no user, illetve ugyanezt a no group, csak csoportban, és rendszergazdaként nyilvánvalóan az ilyen jellegű fájlok azt jelzik, hogy valamiért a rendszerből egy felhasználót eltávolítottunk, akinek voltak adatai, és elfelejtettük az adataival, hogy mi történjen. Vagy átadjuk más valaki tulajdonába, change owner, change group. Vagy lementjük és kitöröljük a francba. De ott hagyni a rendszerben, ez mindenképpen, mondjuk, hogy trehánság, nem javasolt. Ugyanis nagyon sok szoftver feltételezi azt, hogy annak valódi tulaja, valódi csoportja van, és lehet, hogy ennek hatására nem jól fog működni. Tehát az, amit ide írtam, az tulajdonképp azt mondja, hogy keressük azokat a fájlokat, amelyek több mint 10 megás méretűek, és az elmúlt egy hónapban valaki megnézte a tartalmukat, de már nincs tulaja. Ez nem igaz, tehát nem ismert a tulaja, talán így lehetne precízebben megfogalmazni. A rendszer ugye lát mögötte egy azonosítót, de nem tudja lefordítani, hogy ez nincs. Na most, és itt jön a neheze. Ugyanis keresek olyan fájlokat, amely általam megadott feltételekből néhány feltételnek megfelel. Definíció, ha mást nem mondok, akkor minden feltételnek teljesülnie kell. Ha vagy kapcsolatot akarok, akkor zárójel. Ugye már mondtam ma egyszer, hogy a zárójel a shell számára speciális. Tehát a shell-et le kell takarni. És a feltételek közé oda kell írni a minusz a, end, vagy minusz o, or, módosítót, ezzel biztosítani, hogy igen, egyértelmű mind a két feltételt akarom, vagy elég, ha az egyik feltétel teljesül, és ezekből tetszőlegesen bonyolult kombinációkat össze lehet hozni, illetve megadható tetszőleges feltétele előtt önálló paraméterként, tehát szó közökkel elválasztva, a negálásra szolgáló felkiáltójel is. Jelzem a felkiáltójel a shell számára speciális jelentéssel bír, ezért aztán szintén shell előtt takarni kell. Ez csak azért, mert házi feladatban van egy erre vonatkozó kérés, tehát
mert ne lehessem azt mondani, hogy szó nem volt róla. Például nem írtam, de ezért utaltam. Na most, a valós probléma, hogy oké, és mi történjen? Emlékeim szerint nem volt róla szó, de minden létező parancs lefuttatása, még a nem létező parancs futtatási kísérlete is. Egy úgynevezett státuszkód, vagy hibakód beállítását eredményezi. Amiről természetesen komolyabb, hosszúságú tanfolyamokban elég hosszasan lehetne értekezni, hogy ez mire jó. Na most a lényeg az, hogy a find eredendően annyit csinált, hogyha te megadtál néhány helyet, ahol ő keres, néhány feltételt, akkor ő nekiindult, megkereste és beállította a státuszkódot. Ha volt a feltételnek megfelelő találat, akkor beállította, hogy stimmel, találtam, és ennyit csinált összesen. Ha nem volt egyáltalán olyan fájl, ami feltételnek megfelel, akkor nem csinált semmit, beállított egy hiba státuszt, jelezve, hogy nem talált. Na most ezt átlag földi halandó gyakorlatilag nem volt képes értelmezni, mert többségében azt szokták, na jó, de mi az? Hát ezt nem mondtad. Ezért aztán a szintaxisban általában az ilyen értelmű feltételek mögött szintén ilyen feltételnek látszó paraméterként szoktuk megadni, hogy mit akarok csinálni. És az előzőekben trivialitásként emlegetettet úgy szakták, hogy és a legvégére odaírjuk, hogy minusz print. Légy szíves, írd ki azokat, amik a feltételnek teljesülnek. Na most, ez ügyben annyit, hogy a POSIX szabvány azt írja elő, hogy ha te nem adtad meg a következő ilyen feltételnek látszó műveleteket, és itt felsorol belőle néhány tucatot, akkor az alapértelmezés az, hogy ki kell írni. Nekem ezzel egy bajom van, konkrétan én személy szerint nem tanultam meg, hogy pontosan mik azok a műveletek, amiket meg lehet adni, anélkül, hogy a kinyomtatást, a név kiírását megszüntetném, és melyek azok, amiket ha megadok, akkor nem tudja kiírni. Ezért én általában azt szoktam mondani, hogy úgy jársz legjobban, ha hozzászoksz, hogyha te látni akarod, a legvégére mindig odaírod azt, hogy minusz print. Még egyszer mondom, a legvégére, ugyanis ő ezeket feltételnek tekinti, és úgy viselkedik, hogy amennyiben egy feltétel hamis, akkor nem megy tovább. Ha egy feltétel igaz, akkor viszont igen. Na most, hogyha te előre rakod a minusz printet, akkor ez egy feltétel, ami igaz, és mellékesen kiírja az éppen vizsgált fájl nevét. Majd ha mögé írsz egy feltételt, az a kiíratás után dől el, hogy igaz vagy nem igaz. Magyarul, ha előbb van a kiíratás, akkor minden vackot fogsz látni, nem csak azokat, amik a feltételnek teljesülnek. Még ha a legvégére írod a kiíratást, akkor ugye tényleg csak azokat látod, amik az általad megadott feltételnek megfelelnek. Természetesen, amennyiben ezeket az extra műveleteket egyáltalán nem írod, akkor még egyszer Linux alatt, vagy általában az egyéb modern POSIX szabványok megfelelő rendszerekben kihasználhatod, hogy az az alapértelmezés, hogy kiírja. De nem mindenütt működik így. Ezért írjuk ki. Ha látni akarom, írjuk ki, akkor biztos, hogy látni fogom. Na most, miket lehet csinálni? Tehát ugye megadtam egy halom könyvtárnevet, ezen rekurzívan végigkeres. Az általam megadott M darab feltételt megvizsgálja. És eljutott a végére, mindegyik feltétel teljesül, illetve hát ugye, hogyha ilyen logikai kapcsolatokat hoztam a feltételek között, akkor némelyikük teljesül. Mit lehet vele csinálni? Egy minusz print, ugye csak látni a nevét. Ebben az esetben az történik, hogy kiírja a fájl nevét, majd egy soremelést. Következő fájl név soremelés. Tehát a minusz print azt eredményez, hogy ilyen soronként egy fájl név formájú listát kapok. Ennek egy hátulütője van, konkrétan ugye a nagyon kezdő és a nagyon profi felhasználó, aki csinál olyan fájl nevet, amiben van benne magában egy soremelés. Innentől kezdve nem mondhatom azt, hogy ha látok egy teljes sort,
akkor az maga a fájnév, mert lehet, hogy ő kírja a fájnevét, aminek ugye a közepében van egy enter, tehát igazából két sorba írja ki a fájnevet. Ezért aztán az, hogy én soronként dolgozzam föl az ilyen meglehetősen ritkán előforduló gusztustalan fájneveknél problémát jelent. Ezért aztán, mivel ugye az elején mintha rém lenne, hogy emlegettem azt, hogy a fájnévben két karakter nem szerepelhet. Kinek emlékszik, kinek rémlik, vagy ki tudja összeszedni nyilván. Pont lehet, sőt, több is lehet. Perjel. Mert ugye az elérési útvonal megadására használható, csak magába a fájnak a nevében nem lehet. Na tehát, mivel a tört a vonal fájnévnek nem lehet része, és a nulla karakter nem a számjegy, amit látok, hanem a nulla értékű karakter nem lehet, ezért aztán ez a print nulla, mint művelet, azt mondja, hogy írd ki a fájneveket, de a fájnevek végére ne soremelést kapja, hanem ezt a nulla bájtot. Ez azért jó, mert bizonyos szoftverekkel már lehet azt mondani, hogy nem soronként, hanem null bájtonként határolt szöveget tekintek egy fájnévnek, és ebben az esetben még ezek az agyament entert tartalmazó fájnevek is feldolgozhatók. Na most, ezen túlmenően, tehát azon kívül, hogy írd ki, hogy mit találsz meg, ezen kívül tetszőleges művelet elvégezhető, erre szolgál a mínusz exec, vagy a mínusz ok névre hallgató parancs. Bocsánat, nem parancs, hanem ugye paramétere, vagy feltétele a fájlnak. Az exec mögé, illetve az ok mögé is leírok egy utasítást, azt az utasítást, amit fizikailag leszeretnék futtatni, akkor, amikor egy fájlt megtaláltam. Na most, egy, az utasítást, tehát hogy meddig tart a parancs, mert lehet, hogy a parancsnak nincs paramétere, lehet, hogy 2, 5, 10 paramétere van. Tehát a paramétereket megadod, és azt, hogy meddig tartanak a paraméterek, azt jelezni kell lévén. Minden további nélkül lehet az, hogy előbb van egy parancsfuttatás, és mellékesen még ki is akarom iratni a nevét. Akkor ugye zárójelbe kéne rakni azt, hogy mínusz exec, meg azt, hogy mínusz print, közé rakni egy mínusz o-t, mondjuk, vagy egy mínusz hat, netán, sajnos igazából egyik se jó. Na de akkor honnan tudná a fájlt, hogy a parancsnak az a mínusz o vagy mínusz a az most része vagy nem része? Tehát magának a fájlt által lefuttatott parancsnak meg kell mondani, hogy hol a vége. Ezt ugyanúgy egy pontos vesszővel jelzed, mint ahogy amikor egy sorba két parancsot akarsz írni. Közéjük raksz egy pontos vessző. Csak éppen azt kell, hogy itt a shell ne lássa a pontos vesszőt, mert a find-nak kell megkapnia. Mivel a pontos vessző a shell számára speciális, ezért azt a shell előtt el kell takarni. Hogy most backslash-sel, apostroffal, idézőjelen, az technikai tulajdonképp mindegy, ha jól csinál. Ugyanilyen módon egyébként a lezárást jelölheted a plusz jellel is. Ez egyébként egy újabb találmány, régebbi rendszerekben nem biztos, hogy találkozhatsz vele, és konkrétan azért találtam ki, mert ugye olyan milyen macerás leírni a pontos vesszőt. Körülbelül ez volt a lényege. Na most, és mint a példában is látszik, az a baj, hogyha oda az exec, illetve az oké mögé írsz egy parancsot, akkor az a parancs úgy fog lefutni, ahogy odaírtad. Holott esetleg előfordulhat, hogy te azt szeretnéd, hogy abba a parancsba a megtalált fájl neve is bekerüljön. Ugyanis, ha én azt írnám, hogy minusz exec eles, backslash pontos vesző, akkor minden megtalált fájlnál lefutna egy eles. Így paraméterek nélkül. Azaz mit látnék? 4318-szor az aktuális könyvtár listáját. Mert ugye egyszer lefuttatta az evest az első találatnál, aztán a másodiknál, de mivel semmi paraméter nem volt, semmi nem változott, hát mindig az aktuális könyvtárat listázna. Tehát jeleznem kell, hogy hol van az a szerencsétlen paraméter,
Ezt ezzel a kapcsolzárójel párral lehet jelezni. Na most itt már én is kicsit csaltam, mert mint tudjuk, a kapcsolzárójelnek szintén van a Shell számára speciális jelentése, azaz igazság szerint ezeket is apostrófok közé kéne rakni, vagy idézőjelek, vagy két backslash-el el kéne takarni. Csak itt már egyszerűen öntudatlanul kihasználtam azt, hogy de hála a jó Istennek, amikor a Shell azt látja, hogy nyitó kapcsolzárójel, záró kapcsolzárójel, vállat von és békén hagyja. Azaz az esetek egy jó részében nem szokták eltakarni. Technikailag ugye úgy lett volna korrektebb, ha én magam is. Ennek ellenére odaírnám azt a két szerencsétlen apostrófot, mert ez úgy jó, így előfordulhat, hogy nem tökéletes, bizonyos rendszerekben esetleg hibát okoz. Azaz, az adott két példa esetén, tehát a minusz exec LS zárójel azt jelenti, hogy kilistázom a megadott fájlt, illetve a minusz oké RM kapcsolzárójel pedig lefuttatok egy RM parancsot, tehát ugye kitörlöm az adott fájlt. Kérdés az, hogy minek akkor kettő, a válasz roppant egyszerű, az oké, az mielőtt lefuttatná a parancsot, kiírja, hogy milyen parancsot fogok lefuttatni, és rákérdez, hogy tényleg le akarom lefuttatni. Magyarul például egy ilyen törlésnél mondhatod azt, hogy elnézést, mielőtt egyáltalán elindítanám a törlőparancsot, kérdezzünk már rá arról, hogy akarom-e törölni. Természetesen, aki ugye emlékszik még az előző alkalommal, az RM parancsnak van egy saját mínusz i opciója. Ugyanarra, hogy ő a törlésre rákérdezzen. Na akkor a kérdés, mínusz exec RM mínusz i, illetve mínusz oké RM. Mind a kettő ugyanazt csinálja. Rákérdez, hogy ki akarom az adott fájlt törölni. Mi a kettő közötti nagyon lényeges különbség? Ugyanis van egy nagyon-nagyon-nagyon, jó, nem annyira látható, de nagyon lényeges különbség a működésben. Ugye azt mondtam az exekli, hogy ő lefuttatja azt a parancsot, amit mögé írtam. Tehát elindul az RM, majd a mínusz i hatására megkérdezi, hogy akarod-e törölni. Nyilván azt mondod, hogy akarod, akkor töröl, ha azt mondod, hogy nem, akkor nem töröl. Tehát mínusz exec RM mínusz i azt eredményezi, hogy elindul a törlő parancs, akinek aztán mondhatom, hogy esetleg nem akarom törölni a fájlt. A mínusz oké RM-nél a find írja ki, hogy akarod-e az RM parancsot futtatni. Ilyen és ilyen paraméterekkel. Hol lesz a különbség? Amikor nem választ adok, akkor a find nem indítja el az RM parancsot. Na most ezt persze természetszerűleg lehet rajta nyafogni, ez egy nyomoronc kis apró vacak parancs indítása. Csak amikor ebből 13 millió van, akkor az már nem mindegy. Azaz általában azt tartják, hogy úgy jó, hogy ha te tudod, hogy törölni akarsz, akkor exec, meg RM, meg nem mínusz i opció, hanem pláne mínusz f. Ne kérdezzél semmit. Ha esetleg tudod, hogy valamire negatív választ fogsz adni, akkor viszont ne exec RM mínusz i-t, hanem okét használjál, mert annál a 3-4-10 parancsnál, amelyiknél egyébként nemleges választ adnál, annál speciál, nem indítod el a törlőparancsot, tehát megspórolsz némi erőforrást. Nyilvánvalóan, hogyha nekem 13.000 találatból 12.000-szer azt kell mondanom, hogy nem akarom, akkor valószínűleg rosszul fogalmazta meg a feltételt. Ebben az esetben inkább abban az irányban kéne gondolkodni, hogy hogy kéne a feltételt úgy módosítani, hogy ne kelljen ennyiszer azt mondani, hogy nem, ezt véletlenül se akarom kitörölni. Mert akkor valami nem stimmel. Nyilván úgy gondolom, hogy átlag földi halandó már 10 nemleges válasznál is már úgy van vele. Ez valami nem jó, ha még kell nekem annyiszor azt mondani. Na most, hát akkor ezek után, hogy az utolsó tényleges példa mit is mond?
5 per TMP per var per TMP. Tehát először a teljes per TMP struktúrában, majd némileg később a per var per TMP struktúrában indítom a keresést. Nyilván ezt úgy kell, hogy előbb bejárunk a per TMP-t, majd miután végeztünk, folytatjuk a var per TMP-vel. Keressük minus no user azokat a fájlokat, aminek nem ismertek a tulajdon. Ha ilyen fájlt találta, arra a fájlra nézve megvizsgálom, minusz size plusz 1M, nagyobb-e, mint 1 megabájt. Ha még ez is igaz, akkor megvizsgálom a time plusz 7, hogy több, mint 1 hete néztek rá utoljára. És ha ezek mindegyike igaz, akkor jön ez az OKRM, magyarul az összes ilyen fájlra rákérdezéssel megpróbálom a kitörlést. Nyilvánvalóan az, hogy most igent vagy nemet mondok, hát az ugye adott környezet függvénye. Mivel magát az okét úgy írták meg, hogy ő a teljes parancsot kiírja, amit le fog futtatni, tehát látszik, hogy mi a file név. Tehát ha én ugye a file név alapján meg tudom állapítani, hogy azzal mi a helyzet, akkor teljesen jó. Ha a file név alapján nem tudom, akkor tulajdonképp csak egy dolgot tudok elképzelni. A printhez van egy nagyon hasonló, a minusz LS nevű feltétel vagy művelet, ami egy LS minusz L jellegű listát készít. Tehát, hogyha úgy vagy vele, hogy a file név alapján nem egyértelmű, hogy most kell vagy nem kell, akkor azt valószínűleg úgy kéne megcsinálni, hogy ide-oda, ide tenni egy minusz LS műveletet. Ez ki fogja írni a fájl összes fontos információját, ebből látom tulajcsoportjogokat, dátumot, egyebet. Majd jön a mínusz OK, amiben ugye látod a fájl nevét még egyszer, és el tudod dönteni. Na most, ha ez alapján se tudod eldönteni, akkor nem volt jó megfelelő. Nem ez a parancs az, amivel dolgoznak kell. Bár akkor ugye mi lehet még? Esetleg valami tartalom alapú művelet. Erre viszonylag egyszerűen lehet olyanokat csinálni, hogy a grep parancs, ami az előbb szó, annak van egy mínusz Q opciója. Q, mint quiet, kus legyen. Csak státuszkódot kérek. Ha van találat, igaz, ha nincs találat, hamis. És ha mondjuk azt mondom, hogy mínusz LS, mínusz exec grep, mínusz Q, akkor az hibát fog visszaadni, hogyha egy adott string nincsen benne, és igaz találatot, vagy igaz státuszkódot, ha bárhol megtalálta az adott stringet, és akkor ezzel elértem, hogy most már tudsz róla mindent. Ugye azt is, hogy ki a tulajdonja, mik a jogai, hogy van beállítva az összes paraméterek, ezt ugye kívja az RS, a greppel kerestethetsz a tartalmában, hát ha még ezek alapján se tudod eldönteni, akkor ne akar kitörölni, bár akkor nem tudnám, hogy mi alapján döntenéd el mégis. Nyilván ezeket a feltételeket, a fájlt paraméterekért meg lehet adni. Na most, technikailag egyébként ez nagyon szép, de van benne egy elég komoly probléma. Igazság szerint az, hogyha én egyébként mondjuk tényleg töröltetni akarok, és feltétel nélkül, tehát nem kell rákérdezni, tudom, hogy amiket megmondtam, hogy milyen feltételeknek megfelelő, azokra már nem kell visszakérdezni. Akkor ugye nyilvánvalóan az a jó, hogy azt mondom, hogy mínusz exec RM. A probléma a következő. A mínusz exec RM annyi darab RM törlő parancsot fog indítani, ahány fájlt a feltétel vizsgálatok során megtalált. Tehát ha volt 13.000 fájl, ami megfelel a feltételre, akkor 13.000 törlő parancsot fog indítani. Ami nem baj, ha van elég erőforrás. Ezért aztán általában a find mellett szokták megemlíteni az xarch névre hallgató parancsot. Jellemzően itt látszik, hogy hogy kell őt futtatni. Azaz, az xarch feltételezi, hogy a standard inputon soremelésekkel elválasztott szövegek érkeznek. Amennyiben megadtam a mínusz nulla opciót, akkor nem soremelésekkel, hanem null bájtokkal elválasztott stringek jönnek. Tehát vagy mínusz print pipe xarch, vagy a findnak mínusz print nulla pipe xarch mínusz nulla.
Ez azt eredményezi, hogy tehát soronként, illetve nullbájtonként elválasztott szövegekkel csinál valamit. Na most az XArch lényege a következő. Paraméterként szintén egy parancsot vár, ugyanúgy, mint a find, exec vagy ok. Parancsa, mondjuk úgy. És ezt a parancsot, amit az XArch paramétereként adtam meg, ezt kiegészíti azokkal a sorokkal, amik jönnek a standard inputon. Tehát ugye normál esetben a find, fine name, sorrendben köpi ki az adatokat. Ha ezt odaadom az XArch-nak, akkor az azt jelenti, hogy ő elkezdi begyűjteni ezeket a sorokat, és azt mondja, hogy előállítok egy olyan parancsot, hogy RM, első paraméter az első szó, bocsánat, első sor. Második paramétere a második sor. Harmadik paramétere a harmadik sor. Negyedik paramétere a negyedik sor. Nyilván, hogyha print nullával, illetve minusz nullával módosítottam, akkor nem soronként, hanem még egyszer nulla bájtonként elválasztott. Stringeket adja át paraméterként. És ezt addig csinálja, amíg vagy az összes létező adat beérkezett, magyarul azt kapja, hogy standard inputon nincs több adat, és akkor így elindít egyetlen egy parancsot 13.427 paraméterrel. Vagy pedig van egy korlát, a korlátot az argList too long hibaüzenet megjelenítése jelenteni. Azaz, hogy előállítható túl hosszú paraméterlista, egyszerűen darab számra túl sok byte van abban a szerencsétlen utasítássorban. Na most, ha az XArch gyűjti az adatokat, és eljut odáig, hogy na most már túl hosszú, akkor egyszer az utolsó tagot eldobja, és az így előállt egyel kevesebb paraméter számú, de még éppen elegendő lefuttatható hosszúságú parancsot lefuttatja, és újra kezdi gyűjteni az adatokat. Azaz, az XArch azt csinálja, hogy annyi bejövő sort dolgoz föl egyszerre, amennyit egyáltalán a rendszer korlátai lehetővé tesznek. Ez mondjuk hosszú fájnévnél előfordulhat, hogy csak 18 fájnév, rövid fájnév előfordulhat, hogy mit tudom én, 18.000 darab, tehát azt nem lehet megmondani, hogy hány egységenként fog egy parancsot futtatni. Csak annyit, hogy pont annyi parancsot fog futtatni, ami minimálisan szükséges ahhoz, hogy összesen az összes parancsal, mint paraméterrel, vagy csak az összes bejövő sorral, mint paraméterrel le lehessen futtatni az alkalmat. Nyilván ez egy RM-nél, egy echo-nál, egy LS-nél, egy-két egyéb parancsnál ez jó. Minden olyan parancsal használható tulajdonképp, amely több paramétert el tud kezelni. Na most, mit lehet erre mondani? Ha életbe nem fog szembejönni az argList too long hibaüzenet, akkor számodra az XArch egy olyan fölösleges eszköz, amivel esetleg spórolhatsz erőforrást. Amikor először szembejön majd ez a hibaüzenet, majd akkor lesz az a pont, amikor muszáj lesz kitalálnom, hogy hogy lehetne ezt a rendszer korlátot hát átlépni, nem, tehát megkerülni, és ebben az esetben majd próbál elgondolkozni az, hogy aha, volt valami XArch, ami pont erre szolgál. Technikai egyébként általában sokkal hamarabb jön el az az idő, hogyha már jól ismered a rendszert, akkor egyszerűen a teljesítmény növekedés okán kezded el használni az XArch-ot, és nem azért, mert egy korlátra ütközöl. Mai rendszerekben ezek a korlátok eléggé magasok ahhoz, ne legyen triviális átlépni. És ugye a példában is nem azért kell XArch-sal futtatni, mert túl hosszú lenne a paraméterezés az exec-kel, hanem azért, mert így jóval kevesebb erőforrást használva lehet ugyanazt a műveletet megcsinálni, ugyanazt a végeredményt elérni. És a vicc az, hogy ez kellően nagy számú fájnév esetén simán érzékelhető sebességkülönbséget eredményez.
Tehát te azt fogod látni, hogy ha így csinálod, akkor így jó, végig tudod várni. Ha nem így csinálod, akkor eltűnhetsz vele fél napot, és nem tudod végig várni. Úgyhogy ez egy ilyen jó, ha van jellegű parancs, egy ilyen most nem mennék mélyebbre a dologban, meg kell nézni a dokumentációt, elég sok mindent hajlandó megcsinálni, elég sokféle dolgot lehet vele. Leggyakrabban egyébként tényleg ezzel a fájdalmat szokták használni. Na jó. Hát akkor egy teljesen más témakörbe kezdünk bele, illetve mielőtt belekezdenénk, akkor